Üdvözöllek benneteket, kérném szépen, hogy most már foglaljatok helyet. Ez lesz a harmadik Fizika 1 előadásunk, és most már tényleg fizikával fogunk foglalkozni. Ugye az előző 2 órám egy ilyen kis matematikai bevezetőhöz volt szerencsénk. Átismételtük azokat a matematikai alapfogalmakat, amikre vélhetően majd, mint látni fogjátok itt a fizika tanulmányaink során szükség lesz. Tehát vektorokról beszélgettünk, függvények meredekségéről, vagy ha úgy tetszik, változási sebességéről, valamint függvények görbe alatti területéről beszéltünk. De egyelőre nem fizikai mennyiségekkel bántunk, hanem csak ilyen változókkal. Nem törődtünk azzal, hogy azok a paraméterek, változók, amiket függvényként ábrázolunk, azok most valamilyen valódi fizikai mennyiséget takarnak-e, hanem egyszerűen csak a dolgok matematikáját vizsgáltuk. Most viszont fizikai mennyiségekkel fogunk foglalkozni. Mert a fizikában csak olyan dolgokkal foglalkozunk, amik mérhetőek. Tehát olyan dolgokkal, amik mérhetőek, és ha mérhetőek, akkor annak van valamilyen mértékegysége, meg van valami mérőszáma, és ezek lesznek azok a fizikai mennyiségek, amik között mi most összefüggéseket fogunk keresni. Ezek között egyébként formálisan egy szorzás van. Tehát fizikai mennyiséget általában jelöljük valamivel, tehát azt, amit mérni tudunk, mondjuk egy hosszúságot mondjuk valamivel jelöljük, és a mennyiség áll egy mérőszámból, mondjuk 10, és egy mértékegységből méter. Jó, és akkor ezek formálisan így össze vannak szorozva. Ennek azért van jelentősége, mert nem csak a mérőszámokkal tudunk algebrai műveleteket végrehajtani, hanem éppen úgy a mértékegységekkel is. Tehát azokkal is tudunk osztani, szorozni, egyszerűsíteni, és ezzel ugye nem csak a mérőszámok tekintetében tudunk helyes végeredményt alkotni, mondjuk egy számolás végén, hanem a mértékegységek is pont úgy jönnek ki, hogy a végeredmény az a megfelelő mértékegységgel lesz ellátva. Jó? Na most, amikor mérünk, vagy amikor ugye fizikai mennyiségekről beszélünk, akkor szükségszerű, hogy definiáljunk egységeket. Vannak különböző mértékrendszerek, amelyek végül is egy ilyen megállapodás alapján születnek, és abban definiáljuk, hogy mondjuk a hosszúságot azt mivel mérjük, és ott mekkorának tekintjük az egységet. Ott kell valamilyen egységes referencia, amihez ugye a többi hosszúságot mérjük. De ahhoz, hogy ezeket mérni tudjuk, akkor először ugye néhány alapmennyiséget kell definiálnunk, azoknak az alapmennyiségeknek definiálnunk kell az egységét, és akkor utána abból már származtatni tudunk más fizikai mennyiségeket is. Most mi elfogadottan az utóbbi időkben az úgynevezett SI mértékrendszert használjuk, tehát a hosszúságot méterben, az időt másodpercben mérjük. És persze ez csak egy társadalmi konvenció, bármiben mérhetnénk, incsben, lábban, stb. Csak ez nagyon megkeverné a mennyiségek értelmezését, tehát hogyha mind egy mértékegységrendszert használunk, akkor az megkönnyíti a kommunikációt. Jó, tehát mi most az SI mértékrendszert fogjuk használni arra, hogy leírjuk a jelenségeket, és azokat mérjük.
ebben az SI mértékrendszerben definiálunk néhány alapmennyiséget, amelyekről azt állítjuk, hogy ha azok mérésére mindig visszavezethető az összes fizikai mennyiség mérése. Hát nézzük meg, hogy melyek ezek az alapvető mennyiségek, amelyekből aztán származtatunk majd bonyolultabbakat. Hát talán a legegyszerűbbek, vagy a legkézenfekvőbbek az a hosszúság, ugye, hát ugye általában ezeket, tehát ez a neve, és akkor ezt mindig jelöljük, hogy ne kelljen ezt mindig leírni, hát mondjuk L-lel jelöljük, vagy hát ugye mondjuk egy téglalap, A meg B az oldalak hossza, tehát mindegyiknek van valamilyen konvencionális betűjele, hát ez mondjuk legyen L, és akkor van egy mértékegysége, talán ide kellene írnom, hogy jele, hát ugye ennek értelemszerűen a méter a mértékegysége, és akkor a mértékegységet is jelöljük valamivel. Azt ugye értelemszerűen M-mel rövidítjük. Jó? A másik fontos alapvető mennyiség, amit mérni szoktunk, és az SI mennyiségek közül alapmennyiségnek számít, az az idő. Annak a jelét általában T-vel szoktuk jelölni. De ez megint csak konvenció, hogy T-vel jelöljük. De jó, hogyha valami jelölésrendszert használunk, hiszen akkor a képletek ismerősebben csengenek. Tehát mondjuk F1 jelöl M-szer-A, ez talán ismerősen cseng, hogyha az erőt F-fel jelöljük, a tömeget M-mel, a gyorsulást meg A-val, akkor ez jól hangzik, de ezt nyilván ki lehet keverni úgyis, hogy A egyenlő, tudom én, F-szer-M, csak akkor ugye már nem tűnik olyan ismerősnek, és akkor ugye rosszul, vagy hogy mondjam, nem a konvencióknak megfelelően jelöltük a mennyiségeket, de jogunkban áll úgy jelölni. Csak akkor magunkkal és másokkal szúrunk ki. A mérték egysége az a másodperc, és akkor a szekundummal, tehát S-sel rövidítjük. Jó, a harmadik, amivel foglalkozni fogunk már ebben a fél évben, az pedig a tömeg. A tömeget általában M-mel jelöljük. És a mértékegység az a kilogramm. És ugye kilogrammal jelöljük, vagy rövidítjük a mértékegységet. No, nagyon óvatosan kell ezekkel bánni, hogy nagyon sokszor előfordul, vagy többször előfordul, hogy a mértékegység jele, vagy a mennyiség jele, és a mértékegysége az nem ugyanaz, és mondjuk a wattot, meg a vevét, meg a munkát, azt ilyen értelemben sokszor összekeverik. Már itt is problémát okozhat egyeseknek, hogy itt ugye a méter rövidítése M, de ugyanakkor meg a tömeget szoktuk M-mel jelölni, hát valakik ebbe bele tudnak zavarodni. A másik zavaró tényező lehet az, hogy a mennyiségek elé, vagy a mértékegységeket ilyen úgynevezett prefixumokkal is el szokták látni. Tehát ugye az alap mennyiség az a méter, de ugye van centiméter, meg milliméter, meg kilométer, de alapvetően a métert definiálják, és ebből származtatjuk a kilométert, meg a centimétert. De érdekes módon a tömeg esetében nem a grammot tekintjük alapegységnek, hanem a kilogrammot. Tehát az az alapegységében az SI rendszerben. Hát ez így alakult. Jó? Tehát itt a kilogramm, tehát rögtön egy ilyen úgynevezett prefixummal rendelkező mennyiség az, ami az alapegységnek számít. Jó?
Ebben a fél évben többnyire mechanikával fogunk foglalkozni, és a mechanika tárgykörét teljesen le lehet írni ezzel a 3 alapmennyiséggel. Tehát ha végig gondoljuk az iskolai tanulmányainkat, amikor mechanikáról tanultunk, tehát a lejtőn lecsúszó testekről, ferdehajításokról, pörgettyűkről, energiáról, mozgási energiáról, munkatételről, akkor az mind ezzel a 3 alapmennyiséggel származtatható fizikai mennyiségekkel operál. Tehát lássuk be, hogy például a hosszúságból és az időből származtathatjuk ugye a sebességet, méter per szekundum, vagy a gyorsulást, méter per szekundum négyzetet, vagy az erőt, ami ugye kilogrammszor méter per szekundum négyzet. Aztán persze ezeket elnevezzük Newtonnak, meg adunk neki egy olyan nevet, amit könnyebb kimondani, de ezek általában mind származtathatóak, sőt mindig származhatóak ebből a 3 alapmennyiségből. Jó? Tehát ezek a mechanika leírásához szükséges alapmennyiségek. Jó? Aztán, de nem csak mechanika tárgyköre van a fizikának, hanem sok másik. Például már ebben a fél évben is foglalkozni fogunk hőtannal. A hőtani folyamatok leírására, vagy a hőtani jelenségek leírására már nem elegendő ez a 3 mennyiség, ott definiálni kell újakat, ilyen lesz a hőmérséklet. Amit nagy T-vel szoktunk jelölni, ugyanakkor az SI mértékegysége az a Kelvin lesz, és itt most ez is furcsán hangzik, vagy néz ki, hogy ugye ez nyilván egy emberről kapta a nevét. Mégis, ha most mint mértékegységet írom le, akkor ezt kisbetűvel írom, ugyanakkor mondjuk nagy K-val írjuk, hogyha ugye Kelvin fokot kell leírnunk, jó? Tehát nem a Celsius fok, hanem a Kelvin legyen az alapmennyiség a hőmérséklet esetében. Szintén a hőtani vizsgálódásaink során fog fölbukkanni az anyagmennyiség, mint alapmennyiség. Azt kis n-nel szokás jelölni, és annak a mértékegysége a mol. Ugyanakkor, amikor a mértékegységet leírom, akkor azt rövid óval kell írnom. Tehát amikor úgymond rövidítem, akkor egyszerűen mol az SI egysége. Ugye 6x10 a 23. darab részecske értendő alatta. Fogytán van a hely, pedig 7 darab ilyen alapmennyiségről van szó, vagy kell 7 darab alapmennyiséget kell fölírnom. Ugye beszéltünk már mechanikához kötődő alapmennyiségekről, hőtanhoz kapcsolódó alapmennyiségekről, és hát azért vagytok itt, hogy villamosságtant tanuljatok. Azt igaz, hogy most csak a második fél évben kezdünk bele itt a fizika kurzusban, de a teljes elektromosságtan leírható úgy, hogy használjuk ezeket az alapmennyiségeket, és hozzácsapunk egyet, mégpedig az áramerősséget. Amit I-vel jelölünk, és annak az SI egysége az az amper. Ez is emberről kapta a nevét, mégis most kisbetűvel írtam, ugyanakkor nagy A-val írom. Ez is meglepő, vagy legalábbis számomra meglepő, hogy nagyon sok érdekes elektromosságtani jelenség van, meg elektromosságtanhoz kapcsolódó törvény, de mégis minden fizikai mennyiség, amely az elektromosságtanban fölbukkan, úgymond származtatható, vagy ha úgy tetszik, kikeverhető az áramerősség alapmennyiségéből és a mechanikából már ismertekből. Jó? Tehát például a töltés az ugye akkor amper szekundum lesz, mondjuk
azt ugye akkor coulombnak is szokták mondani, akkor a volt, tehát a feszültség mértékegysége az ugye joule per coulomb, a coulombot már mondtam, hogy amperszekundum, a joule az pedig ugye kilogramszor méter négyzet per szekundum négyzet, tehát mind kikeverhető ezekből. Jó? És egyébként ezeket érdemes azért jól ismerni, hogy hogyan származtatjuk az egyes mennyiségeket, mert ez a származtatás, ez valahol megsúgja nekünk azt, hogy tulajdonképpen mi is a definíciója annak a mennyiségnek. Tehát ugye például hajlamosak vagyunk, mondjuk praktizáló, villamossághoz értő emberként, ugye ilyen szavakkal dobálózni, hogy amper meg volt. És akkor ugye ez egy kényelmes dolog, hogy van olyan eszköz, ami ampert mér, meg van olyan műszer, ami voltot mér, sőt olyat is lehet kapni, ami ezt az kettőt egy dobozban méri, de tulajdonképpen mi is az a volt, meg mi is az az amper. És ez néha olyan melbevágó kérdés tud lenni, de hogyha ismerjük az alapmennyiségeket, akkor ezeket a mennyiségeket származtatni tudjuk belőle, és fogjuk is származtatni majd, ha oda jutunk. Most ide 6 mennyiséget soroltam föl, és most az ide nem fér ki, úgyhogy ide írom a 7-et, amivel aztán most az idei fél évben, vagy ebben a kurzuson biztos nem fogunk foglalkozni, ez pedig a fényerősség egysége, amit kandellában mérünk. Hát ezt mondjuk IV-vel szokták sok könyvben jelölni, és a mértékegység az a kandella. És CD-vel rövidítik. Jó? Hát ez talán kevésbé ismert, de a függvénytábla kemény táblás borítóján belül ez is ott szerepel az alapmennyiségek között. Jó? Azt fontos megemlíteni ezekkel az alapmennyiségekkel kapcsolatban, és a hozzájuk kapcsolódó mértékegységekkel kapcsolatban, hogy nagyon fontos, hogy a világ minden részén ugyanakkorát értsünk méter alatt, vagy ugyanakkora legyen mindenki számára egy szekundum, ezért ezeket elég akkurátusan definiálják. Régebben mondjuk a hosszúságot úgy definiálták, hogy levágtak egy darab fémet, és akkor ez a méter. És akkor ahhoz hozzámérték a többi mérőeszközt, és akkor ezzel hitelesíteni lehetett azokat. Csak ugye az ilyen mértékegység definíciók, hát ilyen etalon alapú mértékegység definíciók, azok nem túl jók, mert ugye, hogyha mondjuk én kivágok egy rudat, mondjuk, hogyha azt egyébként platinából és iridiumból, tehát nagyon, hogy mondjam, időtálló anyagokból készítették, de ugye a hőtágulás miatt annak a hossza változik, vagy elkopik, vagy bármi baja lehet, akkor ugye ugrott a méter, mint olyan. És az ilyen etalon alapú mértékegység definíciókat próbálták az idők folyamán, hogy mondjam, mellőzni, vagy kigyomlálni az SI mértékrendszerből. Tehát most már nem egy féltőrözött méterrúd a méter definíciója, hanem mindenre van valamilyen lehetőleg természeti állandókhoz kapcsolódó definíció. Tehát például az idő alapmennyiségében, tehát a másodpercre van egy természeti állandóhoz kötődő definíció. Hát ezek általában olyan szofisztikáltnak tűnnek, mondjuk mi a másodperc, ugye? Mennyi egy másodperc? Vannak az atomok, amelyeket ha gerészett állapotba hozunk, és azok alapállapotba kerülnek, különböző hullámhosszúságú elektromágneses sugárzásokat bocsájtanak ki, magyarul világítanak. Minden atomra jellemző az, hogy milyen hullámhosszúságú sugárzást bocsájt ki. A céziumatom, tehát kinézzük a periódus rendszerből, van ilyen, hogy céziumatom. Céziumatomnak van olyan átmenete, amelyik egy olyan 9 GHz körüli
frekvenciájú sugárzást bocsát ki, és ez minden cézium esetén igaz. Tehát akárhol kibányászunk egy céziumatomot, és azt gerjesztjük, akkor az mindig kibocsátja ezt a kb. 9 GHz-es sugárzást. És ez azért jó, mert céziumatom az mindig is lesz, és mindig is lehet majd céziumatomot találni, és az mindig is ugyanezt a frekvenciájú sugárzást bocsátja ki, és úgy gondolták a tudósok, hogy a másodpercet, tehát az idő alapegységét célszerű egy ilyen atomi átmenet sugárzásának frekvenciájához kötni, hiszen az úgy oszcillál mindig ugyanazzal a frekvenciával, az gyakorlatilag egy órajel, és hát gyakorlatilag az atomóra alapelvét próbálom itt elmondani, hogy egy atomi átmenet által kisugárzott sugárzás frekvenciáját mérjük, és hogyha 9 GHz-es az, akkor amikor az 9x10 a 9. darab impulzust kiküldött, akkor az tartott 1 másodpercig. Jó? Tehát ilyen például ez a cézium hiperfinom átmenetéhez kapcsolódó sugárzás frekvenciájához van rögzítve a másodperc definíciója. Mondjuk például mely a méter definíciója? Az sem arról van szó, hogy egy méterrudat őriznek valahol már, hanem ugye van egy másik természeti állandó, az pedig a fénysebesség, amely minden körülmények között ugyanakkora, még mozgó vonatkoztatási rendszerekben is. És hogyha van már egy másodperc definíciónk, akkor, ha tudjuk a fénysebességet, akkor meg tudjuk határozni azt az időt, vagy definiáljuk azt az időt, amennyi idő alatt a fény megtesz egy utat, és ezt az utat nevezzük el méternek. Jó? Tehát ugye egy méter az a hosszúság, amit ugye a fény megtesz 1/3×10⁸ másodperc alatt. Jó? És így módon lehet definiálni a többit is. A tömeg talán a legszofisztikáltabb, és azt néhány éve változtatták meg. A tömeg volt az utolsó olyan SI alapmennyiség, ami etalon alapú volt. Tehát magyarán szólva, hogy őriztek valahol 1 kilogrammot, ami a kilogramm. És ugye azt tapasztalták, hogy ez az 1 kilogramm, ez kopik, vagy valahogy változik a tömege, minden évben megmérték, és valahogy összehasonlították az arról készült másolatokkal, és a különbségek egyre nagyobbak voltak, és ez aggasztó, hogy akkor a kilogramm nincs is olyan, hogy kilogramm, vagy ha van, akkor az változik. Ezért azt is egy természeti állandóhoz igazították, és akkor ezzel kvázi ki lehet dobni azt a tömegetalont. Hát azt a Planck állandóhoz igazították. Hát most ne kérdezzétek, hogy milyen mérési módszerrel lehet a Planck állandóból az 1 kilogramm definícióját kihozni, ezek általában nem túl triviálisak, viszont fontos kritérium ezekkel a definíciókkal kapcsolatban, hogy mindig reprodukálhatóak legyenek. És ezt a kritériumot ezek kiállják. Jó? Mi most főleg ezekkel fogunk foglalkozni, és ezek közül is majd a hosszúsággal és az idővel, hiszen először kinematikával foglalkozunk. Még engedhessék meg, hogy ugye néhány ilyen származtatott mértéket vagy mennyiséget ugye ezekből megemlítsek. Ugye mondtam, hogy ezekből kikeverhető vagy származtatható az összes mennyiség, tehát most jelen esetben majd mindjárt szóba kerül a sebesség, ami ugye méter per szekundum, gyorsulás méter per szekundum négyzet, és a kinematika, tehát a mozgások leírásához már ez a 2 is elég, a dinamikához, tehát a mozgás törvények leírásához pedig majd már a tömegre is szükség lesz. Kezdjük itt, tehát a fizika legegyszerűbb, vagy talán inkább így mondom, hogy legelemibb részével. Ez is tud meglepetéseket, meg bonyolult problémákat felvetni. Ezek a mozgások leírásával foglalkozunk. Ugye tulajdonképpen a időrendben is, ha haladnánk, vagy kronológikusan is, ugye a mozgások voltak szem előtt, azokat írták le, tehát nem az atomok kvantumállapotait vizsgálta Archimédész, hanem mozgásokat próbált vizsgálni. Newton is mozgásokat, meg Galilei is mozgásokat vizsgált, mert azok vannak szem előtt. Tehát és emiatt roppant szemléletes is, és azért
jó, hogy most mi is ezzel kezdjük, bár tudom, hogy ti villamosmérnökök vagytok, és titeket az áramjárta vezető az, ami motivál. Tehát én szerintem ugye sokakban fölmerül az a kérdés, hogy mi a fenének tanulunk itt fél évig Newton törvényeket, mechanikát, lejtőket, kiskocsikat, hajításokat, amikor ennek semmi köze a villamosmérnöki tudományokhoz. Lehet. Mégis azt gondolom, hogy ezeken az elveken keresztül, most megértjük majd mindjárt, hogy hogyan mozog egy test, amikor elhajítjuk, ezeken az egyszerű példákon keresztül fogjuk tudni megérteni a módszertanát a fizikának. És amikor majd elvontabb mennyiségekkel foglalkozunk karácsony után, tehát mondjuk elektromos térerősségvektorral, vagy mágneses indukcióval, vagy fluxussal, akkor már nem zavar minket annyira, hogy ilyen elvont és soha senki által nem látott, közvetlenül nem érzékelt mennyiségekkel operálunk, mert hiszen ezekre is csak ugyanazok a matematikai összefüggések érvényesek, ugyanazzal a módszertannal eshetünk neki a vizsgálatuknak, mint ahogy azt a mechanikában megtanultuk. A mechanikát pedig mindenki a bőrén érzi, tehát egy hajítást, vagy egy elgurított kiskocsinak a viselkedését, azt úgy sejtjük. Tehát ha eldobunk valamit, azt sejtjük, hogy le fog esni. Tehát, hogy érezzük, hogy mi történik, és ez segítségünkre van, hogy mondjam, ennek az intuitív szemléletmódnak a felépítésében. Jó, aztán majd tovább lépünk. Meg azért, hogy miért érdemes még mechanikával foglalkozni, az szerintem azért is érdemes, mert szerintem egy mai villamosmérnök az nem csak az áramkörökkel foglalkozik, hanem nagyon sokszor valamilyen komplex rendszert próbál mondjuk vezérelni, szenzorok adatait értékelni, a szenzorok adatai alapján, hogy mondjam, gépekben beavatkozásokat végrehajtani, tehát mondjuk egy autó fejlesztésekor sem. Tehát úgy autónak mondjuk fejleszteni fedélzeti elektronikát, hogy nem tudjuk, hogy mi történik, ha mondjuk fékez egy autó, tehát nem tudjuk, hogy milyen mechanikai rendszer veszi azt körül, az bizony nehéz lehet. És mondjuk szerintem ebben a szenzorikában, a szenzorokkal való foglalkozás során bizony nem csak az elektromos aspektusok, hanem az ilyen mechanikai jelenségek is fölmerülnek, amiket egy művelt mérnök szerintem kell, hogy értsen. Jó? A művelt mérnökök azok nem beszélgetnek órán. Jó? Ez kicsit tudom, hogy nehéz, ez nekem is egyébként nehéz, tehát az a helyzet, hogy 2 évig nem csináltunk semmit, ugye? Úgy tettünk, mint a tanítottunk volna, meg ilyesmi. Tehát üres termeknek beszéltünk, ti meg otthon ültetek a kanapéban, ugye? És amikor újra itt együtt vagyunk, akkor vissza kell rázódni abba, hogy itt ennek vannak ilyen keretrendszere, hogy itt így csöndben vagyunk, meg figyelünk, meg igyekszünk odafigyelni másokra is. Jó? És ez segíti a tanulmányainkat, ez a jelenlét szerintem. Jó? No, akkor beszéljünk a kinematikáról. Kinematika, ez a mozgások leírásával foglalkozó tudományág. Talán a szóban is benne van ez a szótő, vagy ez a jelentés, hogy mozgásokat tanulmányozunk itt. Nem azt kérdezzük, hogy miért mozog, hanem hogy hogyan mozog. Tehát a mozgásokat leírjuk, de nem értelmezzük. A dinamika lesz majd az, amikor a mozgásoknak az okát keressük. Most egyelőre még csak a mozgások leírásával foglalkozunk. Ahhoz viszont, hogy mozgásokat tanulmányozzunk, ahhoz egy úgynevezett vonatkoztatási rendszert kell definiálnunk, ami matematikai értelemben egy koordinátarendszer, hiszen a mozgások vonatkoztatási rendszerfüggőek. A mozgásokat nem lehet egyértelműen vizsgálni, anélkül, hogy nem mondom meg, hogy honnan nézem a mozgást.
Tehát ha vonatról nézem, akkor úgy tűnik, hogy mintha az állomás épület mozogna. Az állomásról nézem, akkor meg úgy tűnik, hogy a vonat mozog és az állomás áll. Tehát valamilyen vonatkoztatási rendszert kell definiálnunk, amely ugye egy koordinátarendszer, amely koordinátarendszerben vizsgáljuk a mozgásokat, és egy testnek a helyét most egyelőre tömegpontokkal, vagy pontosan nem is tömegpontokkal, hanem pontokkal foglalkozunk, tehát nem kiterjedt valamikkel, hanem pontokkal. Aztán majd persze kiterjedt testek mozgásával is fogunk foglalkozni, most egyelőre be kell érnünk azzal, hogy egy pontnak a helyzetét leírjuk, ezt egy R helyvektorral fogjuk tudni megtenni. Ez megadja ugye a testnek a helyzetét, ugye ez egy vonatkoztatási rendszertől függ ez a helyvektor, de ha definiáltuk a vonatkoztatási rendszert, akkor ez egyértelműen megadja a helyet. De ugye egy ilyen nyugvó pontnak a vizsgálata az nagyon unalmas, tehát ugye a fizika az mindig valamilyen változásokat próbál vizsgálni, és a változások okait keresi, és a változások közötti összefüggéseket próbáljuk megtalálni. Jó? Tehát amikor mozgásokat vizsgálunk, akkor ez a helyvektor, ez az idő függvényében változik. Persze mindig vonatkoztatási rendszerből indulunk ki, hogy abban vizsgálódunk, és akkor van egy pont, amely mozog, és ennek a pontnak a mozgását tanulmányozzuk, akkor ugye ezzel a helyvektorral jellemezzük az ő helyét, de ez az időtől függ. Tehát az időben ez változni fog. Az azt jelenti, hogy ez valamilyen görbén mozog, és egy bizonyos idő múlva mondjuk itt lesz. Mondjuk ez az A, ez a kezdőpontja a mozgásnak, ez a B a végpontja, és akkor mondjuk egy későbbi időpillanatban, a t plusz delta t időpillanatban ez a test máshol lesz megtalálható. És akkor itt nagyon fontos alapfogalmak definiálásába kell belefognunk, amik nélkül hát nagyon súlyos félreértésekbe futhatunk bele. Így például nagyon fontos, hogy tudjuk, mit értünk pálya alatt. Ugye, és ez azért veszélyes, mert ezek a fogalmak a hétköznapi életben is ott vannak, csak éppen nem azt jelentik. A pálya alatt mindig valaki valamilyen autópályát, vagy a sínt, a vonat sínjét érti, vagy szóval valami olyat, amin úgy lehet menni. Ugye? De a fizikában, vagy a kinematika szerint a pálya az a görbe, amin a test a mozgása során végighalad. Tehát ez egy görbe, tehát egy matematikai objektum. Hát talán test helyett célszerűbb a pontot használni, hogy érzékeltessük azt, hogy mi itt egyelőre nem kiterjedt objektumok, hanem csak pontszerű dolgoknak a mozgását tanulmányozzuk. És akkor másik, hogy mondjam, sok félreértésre okot adó fogalom az az út. És az út és a pályát szokták sokszor összekeverni. Az út az egy skalár mennyiség, a pályagörbe hossza a mozgás kezdő és végpontja között. A pályagörbe hossza
Tehát míg a pálya az egy görbe, addig az út az egy skalár mennyiség. Tehát ugye most egy hétköznapi ember számára a pálya az, amin fizetni kell, az út meg, amin ingyen is lehet menni, de nem. Tehát az út az igazából nem az aszfalt csík fizikai értelemben, hanem amit ugye a kilométer óra vagy a műszerfalon kijelzik, hogy mennyi utat tettél meg. Ugye az egy számláló, amely azt gyakorlatilag ennek a pályagörbének a hosszát méri. Ez egy skalár mennyiség, és méterben lehet mérni. A pálya az pedig egy görbe. Ja? Tehát még ez egyetlen egy darab szám, amit ugye méterben mérünk, addig a pályagörbe az egy ilyen függvénnyel írható le, egy vektor, amely az időtől függ. A harmadik fontos fogalom, amivel barátkoznunk kell, ez pedig az elmozdulás. Az elmozdulás az a mozgás kezdőpontjából a végpontjába mutató vektor. Tehát ez pedig egy vektor. Tehát ha most ezen az ábrán szemléltetnem kell az elmozdulást, akkor az ez a vektor lesz. Akár ide föl is írhatom, hogy ez a delta R ez elmozdulás, ez úgy jön ki, hogy az R vektor a t plusz delta t helyen helyettesítem, és ebből kivonom ugye az R-t a t helyen, tehát a kezdőpont és a végpont különbsége, amely ugye a kezdőpontból a végpontba mutató vektort jelent. Tehát még az elmozdulás az egy vektor, a pálya az egy görbe, vagy ha úgy tetszik egy függvény, az út az pedig egy skalár mennyiség. És amikor tegnap a görbe alatti területekről beszéltem, akkor bizony sokszor előfordult, hogy a görbe alatti területet valahogy a megtett útnak neveztem. Ott nagyon óvatosan igyekeztem mindig fogalmazni, mindig mondtam, hogy most egy egydimenziós mozgást vizsgálunk, ahol még a test lehetőleg nem is fordul vissza, tehát mindig egy irányban közlekedik, hiszen abban az esetben az elmozdulás vektor hossza az tényleg az úttal egyezik meg. Mondjuk például, ha földobok egy labdát, és azt elkapom, akkor a megtett út az kétszer akkora, mint amilyen magasra ment. Az elmozdulás meg nulla, hiszen ugyanoda ért vissza a test, ahonnan indult. Ja? Tehát ilyenekre figyeljünk, mert ezeket a definíciókból súlyos félreértések tudnak származni a ZH-n. Jó? Tehát, hogyha ezeket az alapfogalmakat tisztáztuk, akkor a mozgások leírására néhány fontos mennyiséget kell definiálnunk, és hát ugye a mozgás az nem más, mint a hely változása. A kérdés, hogy mennyire gyorsan változtatja a helyét egy pont, és ezt ugye a sebességgel fogjuk mérni. Ezen belül is többféle sebességgel tudunk operálni, mondjuk definiáljuk először talán a legegyszerűbbet, az átlagsebesség fogalmát. Tehát az átlagsebesség talán a legegyszerűbben fogható föl, hiszen az összes megtett út és a megtételez szükséges időnek a hányadosát kell kiszámítanunk. És akkor értelemszerűen ennek egy ilyen méter per szekundum a mértékegysége, és ez egy skalár mennyiség. Ennek nincs iránya, hogy mennyi volt az átlagsebességünk, hiszen ez is skalár, meg ez is skalár. Jó?
Tudjuk definiálni a pillanatsebesség. Ez már egy picit elvontabb fogalom, mert itt már egy határértéket kell számolnunk. A pillanatsebesség az egy nagyon rövid idő alatt megtett út, nagyon rövid idő alatt mérhető átlagsebességet fed le, tehát nagyon rövid idő alatt vizsgáljuk egy adott úton az átlagsebességet, és akkor egy pillanatsebességhez fogunk tartani. Tehát vizsgáljuk a mozgás egy nagyon rövid delta t idő alatt, megnézzük, hogy mekkora delta s utat tesz meg, azt elosztjuk a megtételhez szükséges delta t idővel, és ezt abban a határértékben vizsgáljuk, midőn a delta t tart nullához. Mindenki érti, hogy ez nem nullához fog tartani, hanem valamilyen nullától különböző mennyiséghez, ami a mozgást abban a pillanatban, a mozgás sebességét abban a pillanatban jellemzi. Ez is méter per szekundum dimenziójú, de ez is skalár mennyiség, hiszen az út és az idő is skalár, a hányadosuk is skalár lesz. Ugye, ha most hol mérünk ilyet, hát például az autónak a műszerfalán lévő sebességmérő, az ezt a pillanatsebességet méri, minden pillanatban egy skalár értéket mutat, az irányát nem mondja meg, hogy merre megyünk, csak azt, hogy mekkora utat teszünk meg egy kicsiny idő alatt, vagy egységnyi idő alatt. Jó? Akkor talán még egy harmadik, talán a legkomplexebb ilyen sebességfogalmat beszéljük meg, ez pedig a pillanatsebesség vektor lesz. E fölé már én vektorjelet rakok, ez is határérték számítás eredményeképp tud kijönni, csak most nem azt vizsgálom, hogy mennyi utat tesz meg egy rövid idő alatt, hanem hogy mennyi az elmozdulása a testnek egy rövid idő alatt. Tehát a delta R-et osztom el, azt a kicsiny elmozdulást osztom el azzal a kicsiny idővel, ami az elmozduláshoz szükséges, és ezt vizsgálom abban a határesetben, amikor a delta t tart nullához. Ez már egy vektort ad eredményül, ugye ennek is méter per szekundum lesz a mértékegysége, de ennek ez már egy irányított mennyiség lesz. Ez lesz ez ugye vektor mennyiség. Ugye angolul olyan szerencsésen különbséget lehet tenni a sebesség, mint skalár mennyiség, meg vektor mennyiség között, hiszen sokszor ugye van ez a speed, meg velocity fogalom. Ugye az egyik alatt általában egy skalár mennyiséget értenek, a másik alatt pedig a vektor mennyiséget. Mi ezt így nem tudjuk így nyelvileg olyan frappánsan érzékeltetni, de ha hozzámondjuk, hogy sebesség vektor, akkor mindenki egy felülvonást oda képzel a vektorjel fölé, és fizikailag, vagy szemléletesen, grafikusan pedig azt kell ez alatt érteni, hogy a testünk egy adott pillanatban itt helyezkedik el, hozzá az origóból tudunk húzni a helyét egyértelműen jellemző RT helyvektort, és egy kicsiny idő múlva megvizsgáljuk, hogy hova kerül, akkor a helyvektor az ugye egy RT plusz delta t időpillanatban a helyvektor már máshova mutat, és akkor egy elmozdulást tudunk észlelni a test esetében. Delta R-rel jelölöm azt a piciny elmozdulást, ami delta t idő alatt bekövetkezett, és ezt a piciny elmozdulást osztom el a szükséges idővel, és akkor kapok ugye, egy ilyen sebességet. Ugye ez egy vektor mennyiség, tehát ezt a V vektort
ezt én mondjuk, hogyha háromdimenziós mozgást vizsgálunk, akkor az ugye 3 komponensből tevődik össze. Ugye múlt órán megbeszéltük, hogy egy vektort 3 skalármennyiséggel, vagy úgy tetszik koordinátával tudom leírni, és akkor itt ugye értelemszerűen 3 határérték számolást értünk ez alatt a limes delta r per delta t alatt. A vektor x komponensét fogja megadni a limes delta x per delta t határérték számolás. Csak azt akarom, hogy szépen látszódjon. Delta y per delta t lesz az y komponens, és limes delta z per delta t határérték pedig lesz a z komponense ennek a vektornak. Mindegyik természetesen, amikor a delta t tart nullához. Na most ez nagyon, nagyon sok írást jelent, hogy a limesektől megszabaduljunk. Sokszor ugye már a múlt órán is említettem, hogyha írott D betűt írunk, akkor abban már a határérték számítás is benne van, tehát az idő szerinti deriváltját kell vennünk minden koordinátának. Tehát a 3 komponense a vektornak az delta x per delta t, delta y per delta t, és delta z per delta t lesz, ahol az x, y és a z az nem más, mint a helyvektor időfüggő koordinátái. De hogy még ezt se kelljen leírni, nagyon sokszor ez a delta x per delta t is már sok írást jelent, pedig mennyit spórolunk vele, hiszen a kis d-vel jelölt ilyen hányados leírás, tehát dx per delta t, az már magában foglal, tehát a csomag tartalmaz egy határérték számolást, aminek a leírását itt megspóroltuk. De hogy még ezt a delta x per delta t-t se kelljen leírni, ezért nagyon sok esetben akkor, és csak akkor, ha idő szerint deriválunk, és ez a fizikában egy gyakori, hogy az idő szerinti deriválást vizsgáljuk, akkor általában vesszük azt a mennyiséget, amit idő szerint akarunk deriválni, ez pedig itt most jelen esetben a hely x komponensének, x koordinátájának függvénye. Fölé írunk egy pöttyöt, és ez jelzi azt, hogy ezt mi idő szerint deriváltuk. Ez ugyanazt jelenti, mint a delta x per delta t, vagy a limes delta t tart nullához nagy delta x per nagy delta t. Jó? Jó? És akkor tulajdonképpen, hogyha ezt a konvenciót okosan alkalmazzuk, akkor a sebesség vektor előáll, a helyvektor, hiszen itt a helyvektor komponenseit látjuk, csak minden komponense deriválva van, és ilyen egyszerűen is jelölhetjük. Jó? Tehát az R vektor fölé pöttyöt rakunk, ezt szoktuk így R pötty, az egyenlő a sebességgel. Jó? Csak ez alatt azt kell értenünk, hogy ja, itt egy vektor van, akkor annak 3 komponense van, pötty van fölötte, akkor mindegyiket tagonként vagy elemenként, koordinátánként deriválni kell. A deriválás az itt van, a deriválás pedig egy határérték számolást takar. Jó? Tehát ebben nagyon sok matematika tudás van sűrítve ebbe a jelbe, mégis nagyon leegyszerűsíti a mozgások leírását. Jó, vizsgáljuk egy picit ezt a sebesség vektornak a fogalmát. Milyen irányba mutat? Egy picit ezt a sebesség vektort vizsgálgatjuk. Sebességvektor iránya és nagysága. Nézzük csak ezt a definíciót, tehát azt mondják nekünk, hogy a sebességvektor előáll úgy, hogy veszem azt a határértéket, hogy megvizsgálom, hogy mekkora elmozdulása van a testnek, elosztom az elmozduláshoz szükséges delta t idővel, és ezt úgy vizsgálom, hogy a delta t nagyon-nagyon kicsi legyen, tehát tartson nullába. Jó? Egy picit
Gondolkodjunk el, hogy ezt hogyan lehetne egy kicsit értelmezni. Bővítsük fel a törtet úgy, hogy delta R per delta T, kicsit kibővítjük a törtet úgy, hogy delta R per delta S, ahol én az elmozdulást értem, szer delta S per delta T. Ez kis huncutságnak tűnik, de matematikailag logikus, delta S-sel tudnék egyszerűsíteni, és akkor ezt kapnám. Delta R alatt az elmozdulásvektort értem, delta S alatt az utat, és delta T pedig az út megtételéhez szükséges időt jelenti. Próbáljuk meg ezeket a hányadosokat egy picit újraértelmezni, vagy értelmezni. Megint csak azt kell vizsgálnunk, hogy van egy pontunk, mozog valamilyen pályán, tudom vizsgálni a t időpillanatban a helyét, az RT vektor adja meg, és egy kicsiny idő múlva pedig ugye az RT plusz delta T helyen található a pont. Az út az tulajdonképpen a pályagörbe hossza. Tehát az ennek a kis görbe szakasznak a hossza, ez a delta S. Ez egy skalár mennyiség, hiszen ott az cérnát így ráfektetnem, és megnézem, milyen hosszú. Az elmozdulás az pedig egy vektor, az pedig itt van. De mindenki érzi, hogy akármilyen gírbe-gurba is a pálya, vagyis ez a görbe, ha nagyon rövid időket, nagyon rövid elmozdulásokat vizsgálok, vagyis delta T tart nullához, akkor jó közelítéssel, ha már nagyon közel záródik egymáshoz az a két vektor, tehát már tényleg delta T tart nullához, tehát így néz ki a két vektor, akkor egyenlő lesz az út és az elmozdulás? Nem, mert az egyik egy vektor, a másik meg egy skalár. Egy krokodil sosem lehet egyenlő egy medvével. Tehát két különböző dologról van szó. De a vektor hossza és az út, az már mint két skalár mennyiség összevethető egymással, és jó közelítéssel egyenlőnek is tekinthető. Tehát ugye, ha delta T tart nullához, akkor jó közelítéssel igaz az, hogy a delta S út, ami egy skalármennyiség, az jó közelítéssel megegyezik a delta R elmozdulás vektor abszolút értékével, mert az egyik egy picit görbének a hossza, a másik meg egy nyílegyenes vektornak a hossza, de hogyha ezek nagyon közel vannak egymáshoz, akkor ezek nagyjából egyformák lehetnek. Jó? És akkor emiatt ezt egy kicsit úgy is átírhatjuk ezt a sebesség vektort, hogy ugye limes delta T tart nullához, ezt a kis közelítést alkalmazzuk, akkor ugye az lesz, hogy delta R per delta R vektor abszolút érték, szorozva delta S per delta T-vel. Ugye? Azt szeretném kérdezni az előző óra matematikai tanulmányai alapján, próbáljátok meg válaszolni a kérdésre, hogy ez itt micsoda? Igen, ez egy egységvektor, mégpedig ugye a pálya érintőjének irányába mutató egységvektor lesz. Ugye értelemszerűen, hogyha ez a két pont tart egymáshoz, akkor az R vektor az a pálya érintőjével lesz megjegyező irányú, hiszen most egy húr szerepét játsza a delta R vektor, de az nagyon rövid, akkor az érintő, a pálya görbe érintőjének irányába fog mutatni. Tehát ez itt a pálya érintőjének irányába mutató egységvektor.
És mint olyat, akkor ebből én itt ki is tudom emelni, tehát magyarán szorva, most akkor ezt elnevezem E-vel, mint érintő irányú egységvektor, szorozva, ugye limes delta S per delta T, ahol ugye delta T tart nullához. És akkor mi marad itt a limesben? Delta S per delta T. Az pedig micsoda? Az pedig a pillanatsebesség, amit ugye az óra kilométer-óra mutatója mutat, tehát mint skalármennyiség. Tehát ez itt a pillanatsebesség. Tehát a sebességvektor, a pillanatnyi sebesség vektora, az fölírható úgy, mint egy a pálya érintőjének irányába mutató egységvektor, és a pillanatsebességnek a szorzata. Jó? És akkor ebből ugye az következik, hogy a pillanatsebesség vektornak a nagysága, hossza, az mindig a pillanatsebesség, tehát amit mondjuk a kilométer, az autó műszerfaláról le tudunk olvasni, de ez egy irányfüggetlen skalármennyiség, és sebesség az mindig a pálya görbe érintőjének irányába mutat. Jó, ez fontos lehet, komplexebb mozgásoknál ez néha nem jut az embernek eszébe, most ez egy kicsit olyan triviálisnak tűnik. Jó, most arra kérnélek benneteket, most ugye ti nem siettek sehova, nem olyan, mint hétfő, mint tegnap reggel, hogy egy pici szünetet tartsunk, egy kicsit szellőztessük a fejünket, meg én is addig letörlöm a táblát, és 10 perc múlva itt találkozunk, jó? Kérném szépen, hogy lassan foglaljatok helyet, hogy belevághassunk az órába. Ugye az óra első felét valahol ott hagytuk abba, hogy értelmeztük a sebesség fogalmát. És ez egy olyan kicsit olyan izzadságszagú dolognak tűnhet, hogy most a sebesség olyan triviális, mert ugye az valahogy mindenki érzi, hogy mi az a sebesség. Tehát amikor úgy lobog a hajad, meg tehát amikor arra van egy intuitív képed. De most mi megpróbáltunk ehhez valamilyen matematikai precizitással hozzátenni valami olyat, hogy ez tényleg egy mérhető fizikai mennyiség definíciója legyen. És végül is most ennek a tárgynak az a célja, hogy olyan dolgokról beszélünk, amiről van intuitív képünk. Tehát a sebességről mindenki érzi, hogy micsoda, és ennek a kurzusnak a célja az, hogy ne csak érezzük, hogy mi az a sebesség, hanem hogy tudjuk is mi. Nagyon sokszor ez a sebesség fogalomnak a finomságán múlnak ilyen értelmezésbeli kérdések. És ha elfogadjuk ezt, amit itt az előző órán mondtam, hogy ugye a sebesség az tulajdonképpen a helynek egy időszerinti változását, vagy hogy tetszik, időszerinti deriváltját adja meg, akkor tudunk értelmezni olyan furcsa helyzeteket, ahol már hogy mondjam, egy ilyen hétköznapi sebességkép, az már úgy feladja a szolgálatot. Tehát például vannak olyan érdekes mozgások, mondjuk földobok egy testet, akkor itt a legfelső ponton egy pillanatra megáll a test, és akkor tehát értelmezzük a sebességét ennek. Nulla ideig nulla a sebessége. És átlag embernek az utcán azt mondom, hogy valaminek nulla ideig nulla a sebesség, akkor azt mondanánk, hogy az nem áll meg. És ezeken így lehetne így tépelődni, hogy mi az, hogy nulla ideig nulla, hogy akkor áll, vagy nem áll, pillanatra megáll, vagy egy rövid ideig áll meg, vagy nem is áll meg. Ezek mind értelmetlen kérdések. A sebesség az a hely időszerinti deriváltja, ebben minden benne van. Nagyon sok ilyen mozgás van, ahol ez fölbukkan, tehát például a lengő ingánál, vagy a hintánál is a legszélső helyzetben ugye érezzük, hogy egy pillanatra úgy megáll. Nulla ideig nulla a sebességünk. Vagy mondjuk egy gördülő keréknek a talajjal érintkező pontja nulla ideig nulla sebességgel mozog, tehát áll. És ezt olyan nehéz néha elfogadni, hogy egy száguldó autó kerekének van olyan pontja, amelyik áll. Igaz, hogy nulla ideig nulla a sebessége, de most már ezt talán majd fogjuk tudni értelmezni. Ezeket a kérdéseket csak is úgy lehet feloldani, hogyha a sebesség és most úgy általánosságban a kinematika alapfogalmait, azokat alaposan átgondolva értelmezzük. Ezeket csak azért mondom el, hogy hát a sebesség, arról mindenki tudja, hogy micsoda, meg
az olyan triviális, de mégis jobb, hogyha ezt így precízen átgondoljuk legalább egyszer az életben. És hogyha már sebességről szó volt, amely tulajdonképpen a hely változási gyorsasága, akkor a sebesség is tud változni, tehát a sebesség változását is lehet értelmezni, és ez lesz pedig a gyorsulás. Jó? Elképzelünk egy pontot, amelyik mozog valamilyen pályán. Hát itt van a pálya. Az azt jelenti, hogy az egyik időpillanatban itt van a test, akkor az R helyvektora az itt található. Egy későbbi delta t időpillanatban pedig itt található a test. Minden egyes ponthoz rendelhetünk egy sebességet is, amelyről az előző órán megtanultuk, hogy mindig a pálya érintőjének irányába mutató vektort kell elképzelnünk, és a sebesség nagysága pedig ugye az egységnyi idő alatt megtett úttal arányos. Itt ekkora a sebessége és ilyen irányú, emitt pedig mondjuk valamilyen ekkora és ilyen irányú. Hát megpróbálok egy picit más irányút rajzolni, egy picit más nagyságot is. Jó? Tehát ez itt a sebesség a t időpillanatban, ez pedig itt a t plusz delta t időpillanatban. Na most, hogyha vizsgálom a mozgást, ugye ha a sebesség nagysága nem is változik, az iránya, hogyha ilyen görbevonalú pályán mozog, az elfordulhat. Tehát, hogyha most a sebességvektorokat hasonlítom össze, és megvizsgálom azt, hogy hogyan változott a sebesség, tehát mondjuk megpróbálom úgy, hogy egy közös pontba tolom a vektorok kezdőpontját, tehát mondjuk ezt ide tolom, itt van mondjuk a v-t időpillanatban mérhető sebességvektor, ezt pedig mondjuk ide tolom, ez lesz itt a v-t plusz delta t időpillanatban mérhető sebességvektor. És akkor azt látom, hogy van valamekkora sebességváltozás, tehát delta t idő alatt a sebesség változott valamilyen delta v mértékben, és már itt is van a gyorsulás definíciója, amely azt adja meg, hogy egységnyi idő alatt mennyit változik a tömegpont vagy a pontnak a sebessége. Tehát még ugye a helyváltozás sebességét egy határértékszámolással határoztuk meg, akkor a sebességváltozás sebességét is, vagyis a gyorsulást is egy határértékszámítással. Tehát vizsgálom azt, hogy mennyit változik a tömegpont sebessége, és ezt elosztom a sebességváltozáshoz szükséges idővel, és ezt vizsgálom nagyon rövid idő alatt, tehát egy delta t tart nullához, határértékben vizsgálom ezt, és akkor ez megadja, hogy pillanatnyilag mekkora a testnek a gyorsulása. Jó, és akkor ez is egy vektor mennyiség lesz, hiszen a változásnak iránya és nagysága is van. Hogyha ezt értelmeznem kell, vagy föl kell írnom, ezt a gyorsulás vektort, akkor itt ugye egy háromdimenziós térben történő mozgás esetén, ugye itt 3 határértékszámolást kell elvégeznem. Az egyik esetben a sebességvektor x komponensének változását vizsgálom delta t idő alatt, a másik esetben a sebességvektor y komponensének változását vizsgálom, a harmadik esetben pedig az z komponens, sebesség z komponensének változását vizsgálom. Na persze ez így nagyon sok írással jár, tehát tulajdonképpen én ezt leírhatom úgy is, hogy delta Vx per delta t, delta Vy per delta t, és delta Vz per delta t. De ha még kompaktabbul akarok fogalmazni,
akkor a gyorsulásvektor nem más, mint a sebességvektor idő szerinti deriváltja. Tehát A egyenlő V pöttyel. És ha még tovább akarom cifrázni, akkor a gyorsulás az nem más, mint a hely idő szerinti második deriváltja. Mert hiszen a helyvektor idő szerinti deriváltja adja a sebességet, és ha azt még egyszer deriválom, akkor kapom a gyorsulást. Oké? Ez így nagyon egyszerű felírás, és nyugodtan használjátok, de csak akkor, ha tudjátok, hogy a dolgok mögött differenciálszámolás van, differenciálszámítás mögött pedig határértékszámolások. Jó? Ennyit a gyorsulásokról, és akkor ezzel a legfőbb kinematikai mennyiségeket tisztáztuk. Ugye vegyük észre, hogy ennek ugye méter per szekundum négyzet az SI mértékegysége, tehát származtatott mennyiség, a méterből és a másodpercből származtatható a mértékegysége. Nézzünk néhány speciális mozgást. Hát talán a legegyszerűbb az egyenes vonalú egyenletes mozgás. Mozgásokat mindig úgy kezdjük tanulmányozni, hogy fölveszünk egy vonatkoztatási rendszert. Kezdetben a pont legyen itt, és a kezdeti helyét az R0 vektor adja meg. Ennek van valamekkora sebessége, amit szintén egy vektor ad meg, és ez a sebességvektor állandó. És akkor ez már ugye predesztinálja ennek a mozgásnak mindenét. Például azt is, hogy a pálya az milyen. Hát ugye azért egyenes vonalú mozgás, mert a pálya az egy egyenes. És hogyha a hely koordinátát kell megadnom az idő függvényében, tehát hogy azt a vektort, amelyik az idő függvényében megmutatja, hogy hol tartózkodik a test, akkor mi sem egyszerűbb annál, mint azt, hogy a kezdőhelyhez, tehát a kezdőpont helyvektorához, vagyis az R0-hoz minden egyes egységnyi idő múlva hozzáadok valamekkora vektort, tehát amelyik ugye a sebességvektorból származtatható. Tehát ugye ehhez a kezdővektorhoz hozzá kell adnom minden egyes másodpercben egyet, és egy adott hosszúságú vektort, az adja meg, hogy adott pillanatban hol tartózkodik. Tehát magyarán szólva a sebességgel arányosan változik. Vegyük észre, hogy a sebesség időfüggvénye az mint mindig, most is a hely deriváltjaként áll elő. És próbáljuk meg ezt deriválni idő szerint. Ez egy konstans deriváltja nulla. Ez itt egy egyenes arányosság, itt ugye az első hatványon van, hogyha ezt ugye egyel csökkentem a kitevőt, akkor egyszerűen ennek a függvénynek a deriváltja egyszerűen V lesz. Tehát a helyidő, sebességidő függvény valahogy így néz ki. Jó, hát szerintem ez elég logikus. Ha az ember akarja, kifejtheti komponensenként is, tehát ugye az R0 az valamilyen X0, Y0, Z0, és hát ugye a vektor számolások szabályai szerint ugye komponensenként kell ezeket a műveleteket elvégezni. De ez szerintem elég egyszerű, ugye ezt már a kisiskolásoknak is mutogatják, ennek, hogy mondjam, az állatorvosi lova, ennek a mozgásnak az a Mikola cső, amikor ugye egy csőben egy buborék mozog. Kíváncsi vagyok rá, hogy hány fizika órán vették elő ezt a Mikola csövet, és mutatták meg nektek. Ki az, aki látott már Mikola csövet? Ó, nagyon jó, és működés közben. Ez azért jó kísérlet, minden fizikatanár kollégának ajánlom, mert nehéz elrontani, tehát ez tényleg működni fog. Nem olyan, mint a Van de Graaff generátor, amit
amit azért óra előtt egy 10 perccel egy kicsit azért úgy hangolgatni kell, ha meggyőző kísérleteket akarunk bemutatni. Jó? De lépjünk nehezebben emészthető mozgások irányába, és ezek lesznek az egyenletesen gyorsuló mozgások. Mozgás tanulmányozása vonatkoztatási rendszerrel kezdődik. Egyenletesen gyorsuló mozgásnak a definíciója az, hogy a gyorsulás állandó. Tehát az egyenletesen mozgásnál ugye a sebesség volt állandó, itt viszont majd a gyorsulás lesz állandó. És akkor ezt a mozgást is több minden definiálja. Egyrészt, hogy meg kell néznünk, hogy honnan indítjuk a testet, még az R0 adja meg a kezdőpont helyvektorát. Van valamilyen kezdősebessége, V0 kezdősebesség, és van valami gyorsulásvektor, az is valahogy áll. Most általános dolgokat akartam felrajzolni. Kíváncsi vagyok, hogy ha valakit, most nem szólítok ki senkit, de hogy ennek a mozgásnak a pályáját úgy föl tudná valaki skiccelni. Hát így egyenes lesz. Így. Így. Hát, hogyha errefelé gyorsul, az azt jelenti, hogy a sebessége ilyen irányban változik. Tehát magyarán szólva ez biztos, hogy erre elkanyarodik. Jó? Tehát mindig a gyorsulás irányába fog elkanyarodni nyilvánvalóan. Milyen alakú ez a pálya? Matematikai görbét kellene megnevezni. Parabola. Most az más kérdés, hogy ennek a talpontja az valahol itt van. Tehát most itt ugye. De attól még ez parabola, ez a pálya. Ugye például elektronok tudnak így mozogni mondjuk elektromos térben. Nem csak a szabad esés tud ilyen lenni. Jó, és akkor értelemszerűen ebben az esetben a sebességvektor lesz az, amely az idő függvényében változik. Ugye van neki valamilyen kezdeti V0 sebessége, és ehhez minden egyes másodpercben hozzáadódik valamennyi. Tehát a sebessége az idővel arányosan változik, tehát egy egyenes arányosság függvényt kell ide fölírnunk, és az arányossági tényező pedig a gyorsulás. A hely, azt most itt hely hogyan változik az idő függvényében, azt is fölírhatjuk. Ugye van neki valami kezdeti helye, és ha nem gyorsulna, akkor ugyanúgy mozogna, mint az, tehát V0-szor T formában változna, de mivel gyorsul is, ez megváltoztatja az ő helyét, és most engedtessék meg, hogy ezt csak így ideírjam, hogy A/2 T négyzet alakban számolható ki. Itt is igaz az, hogy ha ezt a függvényt deriválom, akkor ezt kapom. Ugye a konstans eltűnik, a sebesség egyenes arányos volt, akkor ugye az egyel csökkentem a kitevőt, abból konstans lesz, ennek a deriváltja pedig a szor t, kitevőt egyel csökkentettem, ezt kapom. Ugye? Tehát a helynek a deriváltja, vagy ha úgy tetszik, változási sebessége lesz a sebesség. Talán az előző órán kevesebbet beszéltem erről, de ugye látszik az, hogy deriválással egyértelműen előállítható, visszafelé már nehezebb. Tehát erre azt mondják, hogy ugye a primitív függvénykeresés az egy konstans erejéig határozatlan. Tehát ennek a primitív függvénye valóban ez, de ha csak ez van megadva, sosem fogom tudni kitalálni ezt. Ugye ez egy konstans, amely deriváláskor eltűnik, ha integrálom, akkor pedig az ott egy konstans. Ez olyan, hogy ha van egy autó, amit le van sötétítve, és csak a sebességet mérem, és a sebesség adatokból kellene kitalálnom, hogy hol vagyok, azt nem lehet, mert nem tudom, hogy induláskor hol tartózkodott az autó. Ezt mindenki érti, nem?
hogy a kezdőpont ismerete nélkül nem határozható meg pusztán a sebességből az, hogy hol vagyok. Matematikailag ez úgy hangzik, hogy az integrálás, vagy a határozatlan integrálás, vagy a primitív függvénykeresés egy konstans erejéig határozatlan. Itt jelen esetben konstans maga a kezdőpontnak a helye, vagy az mozgás kezdetének a helye. Oké? Szerintem ez elég logikus, és ez azért jó, vagy azért jó tudni, mert ugye sok telefonban van gyorsulásérzékelő. És akkor az idő függvényében tudjuk a sebesség, tudjuk a gyorsulást. És ebből ügyesen ki lehet számítani a mozgás többi paraméterét. De az, hogy hol van a telefon, azt nem lehet belőle megmondani, mert ugye az integrál számítások útján számolja ki, és az egy konstans elég határozatlan, tehát hiába ismertem a gyorsulás paramétereket, abból a telefon helyére nem tudok következtetni, ha csak nem tudom valamilyen más mérésből a kezdőpontot. Jó? Tehát ilyen fontos dolgok szóba jöhetnek még. Jó, milyen mozgásokat? Tehát volt egy egyenletesen gyorsuló mozgás, és hát az egyenletesen gyorsuló mozgásoknál maradunk, és hajításokat kezdünk vizsgálni, hiszen azok is egyenletesen gyorsulnak, csak a gyorsulás vektornak van egy kitüntetett iránya, ugye az a nehézségi gyorsulás, vagyis hogy lefelé fog mutatni. Tehát hajításokkal fogunk most még foglalkozni az óra hátralevő részében. Azok közül is most először a legegyszerűbbel, vagy talán amit úgy viszonylag könnyen tudunk kezelni, ez lenne mondjuk a függőleges hajítás. Mozgás tanulmányozása úgy indul, hogy vonatkoztatási rendszert választunk. Ha hajításokról van szó, akkor mindig az x tengelyt szoktuk vízszintesnek, az y tengelyt pedig függőlegesnek definiálni, amelyből következik, hogyha van egy test egy adott R0 koordinátájú kezdőpontban, akkor a hozzá tartozó gyorsulás az mindig ilyenkor lefelé mutat, és ha függőleges a hajítás, akkor a sebességvektornak nincs x komponense, csak y komponense, ez mutathat felfelé is, meg lefelé is. Tehát ebben az esetben ugye az R0 vektor az két komponensű, mondjuk, egy x0 és egy y0 kezdő koordinátákat tartalmaz. A sebességvektor kezdeti értéke, ha függőleges a hajítás, akkor annak az x komponense biztos, hogy nulla, az y komponense meg ugye v0 értékű. Ez lehet fölfelé is, meg lefelé is. Értelemszerűen, hogyha erre a v helyére egy negatív számot helyettesítek, akkor az mínusz x irányú lesz, tehát akkor az így jól lefelé eldobom. Ha ez pozitív szám, akkor meg fölfelé dobom el. Mit tudunk a test gyorsulásáról, amit itt g-vel jelölünk? Annak sincs vízszintes komponense, hiszen függőlegesen esnek a dolgok. Viszont a gyorsulás y komponense az negatív, és itt ezen g alatt ugye, hát sokszor egyszerűsítve 10 méter per szekundum négyzetet értünk, 9,81 méter per szekundum négyzet, ez helytől függő dolog, tehát ez egy nem kőbevésett mennyiség, éppen ezért most itt az, hogy ez mennyi, azt kár firtatni. Egy biztos, hogy amikor kinematikáról beszélünk, akkor nem törődünk azzal, hogy ez, hogy mondjuk egy ferde vagy egy hajításról beszélünk, nem törődünk azzal, hogy ez esetleg helytől függő, nem törődünk azzal, hogy ez a g-vektor, ez mondjuk iránya változhat, hogyha arrébb megyünk, akkor ez egy homogén mezőnek feltételezzük. Ebben az esetben is érvényesek ezek a leírások, és hogyha ezeket használjuk, akkor ezeket a vektorokat is meg tudjuk határozni ebben a speciális esetben. Vegyük észre, hogy ennek egy speciális esete ez. Mondjuk nézzük a sebességidőfüggvényt. Tehát a VT függvény hogyan változik egy ilyen függőleges hajítás esetében. Hát ugye ezt az összefüggést kell használnunk. Ugye a V0 helyére beírjuk, hogy 0 V0 plusz ugye A-szor T, az A-vektor helyére pedig beírjuk ezt.
vagyis 0 mínusz g szer t. És akkor, hogyha ügyesen számolunk, akkor a v-nek az x komponense az időfüggvényében úgy alakul, hogy 0 meg 0-szor t, vagyis a sebesség x komponense nem változik és 0 marad. Ez érthető, nem megy arrébb. Mit mondhatunk a sebesség y komponenséről? Azt ugye itt a második sorát kell ennek a mezőnek olvasni. V0 kezdőértéke van, plusz mínusz g szer t, vagyis mínusz g szer t. Ugye? A sebesség y komponense, függőleges komponense így változik. Egyenletesen gyorsul, az idővel arányos a sebesség. Mit állíthatunk a hely koordinátáról? Ott ezt az összefüggést bányásszuk elő. x0, y0 plusz v0 szor t, vagyis 0 v0 szor t plusz a per 2-ször t négyzet, vagyis 1/2 szer, a gyorsulás az 0 mínusz g szer t négyzet, és hogyha ezt csinosabban ki akarom fejteni, akkor a hely koordináta, vagy a hely x komponense az innen kiolvasható x0, kezdőhelyről indul, plusz 0-szor t, az 0, plusz 1/2 0-szor t négyzet, vagyis plusz 0. Vagyis a hely x komponense függőleges hajítás esetén nem változik. Hát ez elég logikus, tehát ez itt ezen az egyenesen mozog. Mit állíthatunk az y komponensről? Ugye ezt az alsó sort olvassuk. y0 plusz v0 szor t plusz 1/2 mínusz g szer t négyzet, vagyis mínusz g per 2-ször t négyzet. És hogyha az éhán vagy valahol kérdezik, hogy egy függőleges hajításnak mondja el a sebességidő függvényét, vagy a hely időfüggvényét, akkor ezeket kell ismerni. Milyen? Parancsolj! Így igaz. Majd mindjárt beszélünk erről, remélem talán jut rá időnk. Jó? Ezzel kapcsolatban milyen kérdések merülhetnek föl? Ugye, ha földobok így valamit, az első kérdés, hogy milyen magasra tudom feldobni. Tehát például ez egy jó ZH kérdés, hogy milyen magasra megy föl, hogyha adott V0 kezdősebességgel indítom. Hát ahhoz, hogy ezt meg tudjuk válaszolni, mondjuk ezt itt megválaszoljuk, ahhoz azt kellene tudnunk, hogy mikor ér a tetőpontra. Hiszen, ha tudnám, hogy mikor ér a tetőpontra, akkor ugye egyszerűen ebbe az összefüggésbe behelyettesítem azt az időpontot, amikor a tetőponton vagyunk, és megmondja, hogy milyen magasra ment. Akkor visszaredukáljuk a kérdést arra, hogy mikor ér a tetőpontra ez a függőlegesen elhajított test. Hogyan lehetne azt ezekből a képletekből kiolvasni? Tehát ha matematika nyelvén várjuk a választ, akkor a kérdést is meg kell fogalmaznunk a matematika nyelvén. Hogyan lehetne megfogalmazni azt, hogy ez mikor ér a tetőpontra? Melyik az a fizikai paraméter, ami valami kitüntetett értéket vesz föl ott? Nagyon, te is ezt szeretted volna, ugye? Jó, köszönöm szépen, majd más is mondja. Jó, tehát amikor a sebesség nulla, ugye nulla ideig, nulla itt a tetőponton, akkor érünk a tetőpontra, tehát ha a tetőpontot vizsgáljuk, akkor azt úgy fogjuk, hogy amikor a sebesség függvénye nulla értéket vesz fel. És akkor ez mikor van? Hogyan tudjuk ezt kiszámítani? Hát értelemszerűen a sebességidő függvényt, vagyis az y irányú sebességidő függvényt, mint egy egyenletet nullával egyelővé tesszük, és megoldjuk t-re. Tehát, hogyha ez a vy t egyenlő nullával, akkor az lesz a megoldás. Tehát 0 egyenlő, és innen másolom, v0 mínusz
g-szer t, ebből kellene kifejeznünk az időt, és akkor az lesz a tetőponton tartózkodás idő pillanata. Ebből kifejezzük, átrendezzük, V0 per G lesz. Ugye? Nagyon fontos, és az ilyen képletekben mindig kódolva van az igazság valahol. Ugye, ez akkor ad pozitív értéket, hogyha a V0 pozitív szám. Magyarán szólva csak akkor van tetőpontja a mozgásnak az elhajítást követően, hogyha a V0 az pozitív, helyettesítettem, magyarul fölfelé dobom el. Ugye? Ha ez negatív szám, ez egy negatív időt fog adni, vagyis azelőtt volt a tetőponton, hogy eldobtam volna. Hát az már később állna. Jó? Tehát ezekben az összefüggésekben valahol kódolva van az igazság is. Megvan a tetőponton tartózkodásnak a pillanata. Próbáljuk meg meghatározni, hogy akkor milyen magasan van, vagyis mennyi a mozgásnak az y-koordinátája ebben a pillanatban. Hát azt úgy fogjuk tudni meghatározni, hogy ebbe a képletbe, amely megadja az y-koordinátát az időfüggvényében, behelyettesítjük ezt a megoldást. Jó, tehát ebbe helyettesítjük ezt. Tehát y helyettesítjük a tetőpont időpillanatával, akkor az ugye y0 plusz v0-szor t, v0-szor, a t helyére meg már kapásból beírom azt, hogy v0 per g. Így, mínusz g per 2-ször t négyzet, de a t négyzet helyére már a v0 per g-nek a négyzetét helyettesítem, vagyis g per 2-ször v0 négyzet per g négyzet. Tudok egy csomót egyszerűsíteni, például g négyzettel, és akkor meg itt v négyzet per g mínusz v négyzet per 2g, az egyenlő v0 négyzet per 2g-vel. Tehát a megoldás az az, hogy a feldobás sebességének négyzetével arányos, hogy milyen magasra megy. És fordítottan arányosan a nehézségi gyorsulással. Ez is egy nagyon jó megoldás. Most ez most nem egy számot, hogy 5 méter, de be lehet helyettesíteni, de a számolás eredményeként a számlálóban jött ki a V0. Ez jó hír, mert ez azt jelenti, hogy minél nagyobb sebességgel dobom föl, annál magasabbra megy. Ez elég logikus. Ha a V itt a hosszas számolás során ide jött volna ki, akkor az azt jelenteni, hogy minél gyorsabban dobom föl, annál kevésbé megy magasra. Az nem igaz. Igen? Hol? De bocsánat, ez teljesen igaz, hogy ezt az y0-át itt lefelejtettem róla. Ugye a kezdőpontnak a koordinátáját köszönöm szépen, hogy hozzáraktad. Ugye Úgyhogy ez már biztosan azt jelzi, hogy lejárt az időnk. Úgyhogy innen a hajításoktól fogjuk folytatni a következő órán. Köszönöm szépen a figyelmet!